To historia o ochronie puszty ostatniego stepu Europy. Siedlisko, które zajmowało niemal cały, największy kontynent Ziemi i stanowi podstawę współczesnego rolnictwa, obecnie jest reprezentowane w Europie na obszarze 80 000 hektarów węgierskiego Parku Narodowego Hortobagi. To historia o ochronie przyrody, bioróżnorodności, niematerialnego dziedzictwa kultury, tradycji będącej czymś więcej niż folklorem. Mądrością dziesiątek pokoleń żyjących w równowadze z ekosystemem utrzymującym nas przy życiu. Step. Surowe królestwo traw, przestrzeni bez granic. Horyzontu, który zdaje się nie mieć końca. Aby zrozumieć ten wyjątkowy ekosystem i jego znaczenie dla naszej cywilizacji, musimy się przenieść w przeszłość. W epoce zlodowacenia powstała najrozleglejsza kraina przyrodnicza w historii Ziemi – step mamuci. Potężne imperium traw, rozciągające się od brzegów Hiszpanii przez całą Eurazję, aż po Kanadę. Choć kojarzy się z lodową pustynią, w rzeczywistości był krainą skrajności. Niezwykle bogatą biologicznie, surową, mroźną i zaskakująco suchą. Kluczem do jego istnienia była woda uwięziona w gigantycznych lądolodach. To one powodowały suchość powietrza i brak grubych pokryw śnieżnych zimą. Dzięki temu mamuty, pierwotne bizony, nosorożce mogły przez cały rok docierać do wyschniętej, lecz niezwykle pożywnej trawy. Żyzność tego świata budował les, pył mineralny nanoszony przez lodowcowe wiatry, który wraz z letnim słońcem pozwalał na gwałtowny wzrost wysokobiałkowej roślinności. To nie tylko klimat stworzył tę przestrzeń, utrzymywały ją zwierzęta. Gigantyczne stada były inżynierami ekosystemu. Kres tego świata nadszedł 12 000 lat temu wraz z gwałtownym ociepleniem. Sucha, twarda darń zamieniła się w zdradliwe mokradła i torfowiska. Wielki step mamuci znikł na zawsze, pozostawiając po sobie jedynie mroźną północną tundrę i dzisiejsze stepy południa. O ile bezpowrotne zmiany stepu mamuciego były wynikiem transformacji klimatu, o tyle dzisiejsze pozostałości tych formacji giną bezpośrednio z rąk człowieka. Stepy to obecnie najbardziej zagrożony biom w Europie. Przetrwał jedynie w formie rozproszonych, wciąż kurczących się wysp. Przez tysiąclecia step był pastwiskiem. Naturalny obieg energii łączył tu hodowlę zwierząt i ich wypas z procesem nawożenia i uprawy ziemi. Wykorzystanie siły pociągowej wołów i koni stanowiło naturalną barierę, która ograniczała nadmierną eksploatację żyznych czarnoziemów. Przełom nastąpił wraz z wydobyciem paliw kopalnych. Możliwość oddzielenia gospodarki rolnej od naturalnych procesów obiegu materii doprowadziła do lawinowych zmian w wykorzystaniu ziemi. Rewolucja maszynowa, zdolna do ciągnięcia potężnych pługów oraz synteza nawozów sztucznych stworzyły rolnictwo przemysłowe. Dla stepu oznaczało to wyrok. Niemal wszystkie jego obszary zostały przekształcone w monokultury zbóż. Głęboka orka oraz masowe użycie pestycydów niszczą mikrobiotę glebową, fundament stabilności tego ekosystemu budowany przez tysiąclecia. To tragiczny paradoks. Rolnictwo przemysłowe, które wyewoluowało dzięki żyzności dawnych stepów, stało się dziś głównym sprawcą ich ostatecznej zagłady. Ochrona dzisiejszych resztek stepu to nie kwestia estetyki, lecz walka o stabilność klimatyczną i genetyczną Europy. Stepy to unikalne ostoje bioróżnorodności, kluczowe dla przetrwania populacji pszczół, motyli i wielu gatunków ptaków, nierozerwalnie związanych z tym krajobrazem. Pełnią one również fundamentalną rolę w pochłanianiu dwutlenku węgla. W przeciwieństwie do lasów, ekosystemy trawiaste magazynują ogromne ilości węgla bezpiecznie pod ziemią, w potężnych systemach korzeniowych i próchnicy. Dzięki temu nawet podczas pożarów zmagazynowany węgiel pozostaje w glebie. Największe zwarte obszary stepowe Europy, leżące na terenie Ukrainy i Rosji, zostały w ogromnej większości zamienione w pola uprawne, a trwająca wojna dodatkowo degraduje nieliczne tereny chronione. W Polsce śladem tej przeszłości są jedynie niewielkie płaty muraw kserotermicznych na nasłonecznionych zboczach. Jedynym w pełni zachowanym stepem na terenie Unii Europejskiej pozostaje węgierska puszta. Choć jej nazwa oznacza pustkowie, w rzeczywistości jest to unikalna, bezleśna formacja roślinna.
Ostatni żywy relikt wielkich stepów eurazjatyckich w samym sercu Europy Środkowej. Hortobagi to dziś ostatnia strażnica bez kresu w Unii Europejskiej. To żywy dowód na to, że pasterstwo nie jest reliktem przeszłości, lecz skarbnicą bezcennej wiedzy, niezbędnej do zachowania ekosystemów, które utrzymują nas przy życiu. Od niemal pół wieku ten ostatni fragment pierwotnego stepu chroniony jest jako park narodowy, a od ponad 20 lat stanowi sztandarowy przykład ochrony przyrody w ramach sieci Natura 2000. Jako unikalny krajobraz kulturowy, ukształtowany przez wieki tradycyjnego wypasu, Hortobagi zostało wpisane na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. To dziedzictwo, wykraczające daleko poza geograficzne granice puszty, jest starannie pielęgnowane, zarówno poprzez aktywną kontynuację tradycji, jak i w formie bogatych ekspozycji Muzeum Pasterstwa. Zróżnicowane siedliska puszty, będące fundamentem tutejszej bioróżnorodności, znajdują swoje odbicie w surowej strukturze społecznej pasterzy. Na szczycie tej hierarchii stoją chicos, pasterze koni. W swych charakterystycznych strojach w kolorze intensywnego indygo demonstrują kunszt jeździecki będący spuścizną stepowych plemion Hunów i Madziarów, które przed wiekami osiadły na wielkiej nizinie węgierskiej. Równie wysokim poważaniem cieszą się gujasz, pasterze bydła stepowego. Ich status wynika z ogromnej wartości stad węgierskiego bydła szarego, które od stuleci przemierza te tereny. Na rozległych, uboższych pastwiskach spotykamy juhasów, pasterzy owiec. Są oni nierozerwalnie kojarzeni z lokalną, niezwykle odporną rasą owiec krętorogich, racka. Odziani w białe stroje i ciężkie suby, charakterystyczne kamizelki z owczej skóry chroniące przed deszczem i chłodem, zajmują w hierarchii miejsce za hodowcami koni i bydła. Zestawienie to zamykają kanasz, pasterze świń. Spędzają oni sezon wypasowy na obrzeżach stepu, w świetlistych lasach dębowych, gdzie ich stada znajdują naturalny żer. Wszystkich ich, elitarnych opiekunów stad, spędzających całe lata na otwartej przestrzeni, nazywano pasterzami Shilaj. Stanowili oni elitę, odrębną od znacznie niżej cenionych pasterzy stajennych, zajmujących się inwentarzem w obrębie wiejskich zagród. Ekspozycję Muzeum Pasterstwa przedstawi nam pokrótce jej twórca, profesor Zsolt Molnar. I'm Zsolt Molnar, a botanist, ethnoecology, and I'm studying not only vegetation, but also what people know about vegetation, especially those people who learn vegetation, ecology, landscape, not from books, not in the school, but from nature. So what does a herder do? They let the animals graze? No, they direct grazing. In Hungarian, the linguistic or the grammar is that we have them graze. So we decide as herders where and how the animals should graze. And this is the key, that the herders decide how. They have a reciprocal understanding of each other. The herder knows the livestock, and the livestock knows the herder. And actually they together decide every day where they will graze. And that's the essence. There are about several hundreds of herders in Hungary. There were more than 10,000 in the past, but still there are several hundreds. And we created the Wall of Hungarian Herders, where everyone who was a herder or is a herder is shown. There are some who already passed away. They are the black ones here. For example, this guy. There are herders that are herding cattle, horse or sheep or even pigs. Symbolem narodowego dziedzictwa Węgier są hodowane w Hortobagi konie. Miliony lat selekcji na otwartych przestrzeniach stworzyły gatunek zdefiniowany przez prędkość i wytrzymałość,
jedyną biologiczną odpowiedź na wyzwanie rzucone przez niekończący się step. Koń dla kultury jest czymś więcej niż fenomenem natury. To żywioł narodzony z mariażu przestrzeni i wiatru. Gdy rusza w galop, pęd rozplata jego grzywę, kreśląc na niebie ulotną kaligrafię wolności. Ten widok od pokoleń karmi duszę malarzy i poetów, czyniąc z konia natchnienie ubrane w lśniące mięśnie, jedynego ducha zdolnego dogonić horyzont. Hortobadzi to ostatni step w Europie, lecz jego ikona wymyka się schematom. Ochrona zasobów genetycznych nie oznacza tu powrotu do drobnych, pierwotnych koników stepowych. Serce puszty bije w piersiach Noniusa, rasy, która dowodzi, że ochrona bioróżnorodności to także pielęgnowanie żywej historii cywilizacji. Wszystko zaczęło się od jednego konia. W 1814 roku, po klęsce Napoleona, wojska koalicji uprowadziły z francuskich stajni ogiera o imieniu Nonius senior. Nie był piękny, miał ciężką, baranią głowę i surową sylwetkę. Posiadał jednak cechy bezcenne dla ówczesnej Europy. Żelazne zdrowie, niespożytą siłę i niewzruszony spokój. Podczas gdy kawaleria stawiała na szybkość, artyleria potrzebowała żywych maszyn. Nonius był silniejszy od typowych wierzchowców, a jednocześnie szybszy niż konie rolnicze. Był jedynym stworzeniem zdolnym holować ciężkie armaty przez błota i bezdroża, nie drżąc przy tym na dźwięk bitewnego huku. Z czasem surowy genotyp Noniusa seniora uszlachetniono krwią arabską i angielską. Jednak to stepowy klimat Hortobadzi ostatecznie wyrzeźbiły tę rasę. Praca na stepie pozwoliła wytworzyć unikalną więź między koniem a pasterzem. Inteligencja Noniusów pozwoliła na wypracowanie niezwykłych umiejętności, jak kładzenie się na komendę, co niegdyś pozwalało jeźdźcom zniknąć w wysokiej trawie. Ukoronowaniem tego kunsztu jest słynna poczta węgierska. Pokaz, w którym jeździec pędzi, stojąc na zadach dwóch koni, prowadzą zaprzęg 5 wierzchowców. Tylko Nonius ze swoją legendarną stabilnością potrafi stać się tak pewnym oparciem dla człowieka. Dziś, gdy rola wojskowa i rolnicza koni przeminęła, Hortobagy stało się ich arką. Dzięki statusowi rezerwatu genetycznego i hodowli tabunowej, Noniusy zachowały instynkty swoich przodków. To największy sukces parku. Ocalenie rasy, która choć nie pochodzi ze stepu, stała się jego najbardziej dumnym i suwerennym mieszkańcem. O pracy Cikusz opowiada Lajos Garai, zajmujący się pasterstwem w Hortobagi od 40 lat. Garai Lajos vagyok, Hortobágyon születtem, Csikós vagyok a Hortobágyi Non-Profit Kft-nél. Én édesapám volt itt előttem Csikós, és őt láttam, ahogy itten dolgozott, tevékenykedett. Természetesen, mikor megkérdezték tőlem kicsi koromban, hogy mi leszek, azt mondtam, hogy Csikós. És akkor gyakorlatilag 1983-ban kerültem ide egy szakmunkás vizsga után, mint sportlovas. 10 évig voltam sportlovas, utána 1993-ban lettem Csikós, és azóta itt vagyok, a Maine Csikók nevelésével vagyok, másik 2 kollégám segítségével. Gyakorlatilag ez a szakma egyrészt, hála Istennek, a régebbi időkben apáról fiúra szállt, de volt, akiknek nagyon tetszett ez a szakma, és akkor elkezdték, itt jöttek hozzánk, megtanultuk, és azóta gyakorlatilag együtt dolgozunk, de utánpótlásunk is van. Igaz, egy része a kollégáimnak a fiai, de úgy látszik, hogy csak van még érdeklődés erre a szakmára. Pásztornak, mint szakma, elég kevesen próbálják ezt csinálni, mert gyakorlatilag itt kora reggeltől késő estig a ménessel kell lenni, ott kell tevékenykedni, nézni a lovaknak, hogy gyarapodnak, szaporodnak, és gyakorlatilag itt szombat-vasárnap nincsen, mert a jószágot el kell látni, mert
és akkor utána gyakorlatilag magamra vagyok utalva, ott 40-50 darab lóra én vigyázok, én felügyelek, gyakorlatilag másnap reggel 7 óráig, a tavasszal van egy ilyen kihajtási ünnepség, ősszel van egy behajtási ünnepség, ez gyakorlatilag ez mind arról szól, hogy tavasszal ugye a kihajtási ünnepség, ott ugye az itteni főnökség bizalmat helyez belénk, hogy egy éven keresztül tudjuk őrizni a ránk bízott csikósoknál a jószágnak a terelése, az lóháton történik, kutyát nem használunk, azért, mert gyakorlatilag, hogyha a lovak elkezdenek dübörgő, úgymond vágtába elindulni, a kutya, ha szalad utánuk, és próbálnám a kutyát leszólítani, a kutya nem biztos, hogy fogja hallani azt, hogy nem kellene neki tovább dolgozni, ezért nem használnak a csikósok kimondottan kutyát. Most az, hogy van körülöttünk egy kutya, az egy más dolog, de a jószág terelésére ezért járunk lovon, és próbáljuk lóháton lehet egy kicsit merészebben legeltetni, átmenni esetleg a másik földrész környékén legeltetni. Akkor még annyi van, hogy a lóterelésnél, amit mondtam, hogy kutyát nem használunk, amit az előbb említettem, hogy a csikós hátas nyakában azért van az a kis nyakszíj, amin van egy kis úgymond pergő. Ezt a ménes, ha hallja, hogy hátul jön a csikós, akkor természetesen haladnak előttünk, vagy alkalmanként, ami az előttem lévő karikásos fajtára van állami támogatás is, mivel ugye a mi cégünk, a Hortobágyi Non-Profit Kft. Génmegőrzéssel foglalkozik, így a No News fajtával, a tudomásom szerint egy ilyen 50 darab kancával bármikor számon kérhetik tőlük, állambácsi számon kérheti tőlünk, és tudomásom szerint ezt államilag támogatják is, ezeknek a tenyésztését és a fenntartását. Opowieść o puszcie może być kompletna tylko wtedy, gdy wybrzmi w niej wątek bydła stepowego, zwanego również podolskim. Jego unikalna odmiana, od wieków hodowana na terytorium Hortobagy, nosi nazwę węgierskiego bydła szarego. Mało która rasa zwierząt wywarła tak znaczący wpływ na historię i gospodarkę dawnej Europy. Wielkie przepędy tych stad, ciągnące się ze stepów przez karpackie połoniny, aż po rynki Krakowa, Wiednia i Norymbergi, to materiał na osobną, epicką opowieść. Tutaj jednak skoncentrujemy się na współczesnej misji – ochronie i trwaniu bydła stepowego w samym sercu puszty. Te wyjątkowe zwierzęta przedstawi Gergely Árpád Medgyessy, obecny dyrektor Parku Narodowego Hortobagy. Az első írásos emlékünk arról, hogy a magyar szürkemarha a nyugat-európai vágóhidakra kikerült, az 1360-ból származik, amikor a nürnbergi levéltárba megjelent egy irat, ami semmi más nem jelentett, hogy egy bíró két magyar törzsérnek a vitáját nem tudta eldönteni, és a Bécsben vagy a Pesten vásárolt magyar marhákat lefoglalta, addig, amíg ő gondolkodik. Tehát erről már írásos adott, 1360-ban ott voltunk. Hogyan és miként került oda a jószág? Ez nem másképpen, mint hogy a Kárpát-medencébe megszületett borjút, azt legeltetéssel nevelték, és amikor vágósúlyúvá hízott 5-6 éves korában, akkor lábon elindult a nyugat-európai vágóhidakra, érintve Bécset, Salzburgot, Augsburgot, és akár Nürnberget vagy Münchent is. Úgy tudjuk, hogy évente 100, 200, 300 ezer vágóállat hagyta el a Kárpát-medencét, és mégpedig úgy, hogy lábon sikerült végig menni ezen a hatalmas úton, számtalan veszélynek voltak kitéve. Nyilván az elsősorban az akkor még létező vadaknak, a medvéktől az aranysakálig minden másnak, ráadásul óriási értéket képviselt, ami azt jelentette, hogy a szabadlegények, a rablók szívesen kiszakítottak belőle egy-két jószágot, mert ez azt jelentette, hogy vagyonos emberré válhattak másoknak a erőfeszítéseiből.
Például Nürnbergben miért van szobor a magyar szürkéről? Mert a városfalaihoz, a nürnbergi városfalaihoz akkor érkezett a magyar gulya, amikor éppen egy tűzvészet túléltek, és a város lakossága az éhezéssel volt fenyegetve, és akkor érkeztek meg. Ennek lett az emléke egy szürke marha szobor, amelyik pontosan arra emlékezteti mind a mai napig ugye a bajorokat, hogy a magyar szürke mentette meg őket az éhhaláltól. Annak ellenére is megvan ez a szobor, hogy a II. Világháborúban, hogy a Nürnberg városa, az porig lett bombázva, újra visszaállították ezt a szobrot. Érdekesség a szobornak a felirata, minden növekedés által fejlődik, de egy bizonyos, hogy ez az ökör sosem volt borjú, hiszen kőből van. A lengyelekkel való találkozásunknak a legfontosabb dolga az nem más, mint hogy nekik is volt saját marhaféléjük, de ebbe versenyben voltunk egymással. Mi magyarok mindig arra voltunk büszkék a magyar szürkével kapcsolatban, hogy a mi országunk kondícióvesztés nélkül érkezett egy 1000 kilométeres út végén oda. Hogyha németeket kérdezzük, akkor azt mondják, hogy egyáltalán ezt a hihetetlen hosszú utat túlélt a jószág, mert a német vágóhídak környékén mindig volt olyan legelő, amit úgy hívtak, hogy ökörhizlaló legelő. A mi ismereteink szerint ugye versenytársak voltunk a lengyeleken, a maguk marhaféléjével is, de amikor ez az egész dolog átalakult, tehát a legeltető állattartás, vagy a vásároknak a szervezésébe, akkor bizony arrafelé is hajtottunk jószágot, és gondolom, hogy ők jobban tudják, hogy milyen vágóállatok kerültek oda. Meddig tartott ez a lábonhajtás? Egészen addig, míg Magyarországon a kiegyezés követően 1872-ben a közvágóhidat föl nem építették a Duna partján, akkor már Bécs. Patrząc na potężne sylwetki bydła stepowego, trudno dziś uwierzyć, jak głęboko wpisało się ono w polskie dziedzictwo kulturowe. O tym silnym związku przypominają nazwy zakorzenione w polskim krajobrazie historycznym. Wołyń, Wołowiec czy Wołosate, niemi świadkowie dawnych przepędów. Wincenty Pol, Polak z wyboru i piewca ojczystej ziemi, w swoich obrazach z życia i natury zostawił przejmujący opis tych zwierząt, które nazywał werchowyskimi wołami. Pisał o nich tak. Zdaje się, jak gdyby z suchego lasu wychodziły, tak ogromne sterczą ponad stadem rogi. Mają one wielkie zalety, są łagodne i uczne, łatwo nakładają się do jarzma, a worce są spore, bo mają krok bardzo duży. Nieraz z zadziwieniem patrzałem na małe dziecko, jak 6 i 8 takich rogaczy prowadziło do wody z taką powolnością, jak gdyby się bały, żeby im dziecko nie zginęło, które nimi rządzi. Historia tej rasy bierze swój początek na stepie, gdzie doszło do udomowienia tura. Proces ten, oparty na surowej, naturalnej selekcji, pozwolił zachować unikalną pulę genową, czyniącą stepowe bydło ukraińskie najbliższym żyjącym krewnym jego dzikich przodków. To jedyna pierwotna rasa z tych terenów, która dotrwała do naszych czasów, choć dziś jej status jest krytyczny. Na samej Ukrainie pozostało niespełna 1000 osobników, chronionych przed wojną w rezerwacie Askania Nowa. Puls stepu bije w sercu Europy od IV wieku naszej ery. To wtedy, w tumanach kurzów znieconych przez koczownicze plemiona Alanów i Hunów, stada te ruszyły ze stepu pontyjskiego na zachód. Gdy dotarły do brzegów Dunaju, ich nową ojczyzną stała się wielka nizina węgierska. To w surowym klimacie puszty wykuwała się potęga węgierskiego bydła stepowego, jedynej siły zdolnej orać dziewicze czarnoziemy. Duch podolski rozlał się jednak znacznie dalej, dając początek narodowym symbolom Europy Południowej. W cieniu Apeninów ocalała włoska Podolica i Maremmana, a w surowych dolinach Bałkanów siłę przodków zachował potężny Boszkarin i mężna, niewielka Busza. Geny stepowych wędrowców odnajdujemy nawet na zachodnich krańcach kontynentu, we francuskiej rasie Gascon, baskijskiej Tudance czy andaluzyjskiej Cardena, która do dziś rusza w odwieczny rytm sezonowych przepędów. Niezwykłym dowodem na pierwotne pochodzenie bydła stepowego jest ubarwienie cieląt. Rodzą się one rdzawo-czerwone,
barwą przypominając spaloną słońcem roślinność stepu. W naturze stanowiło to doskonały kamuflaż, czyniąc młode osobniki niemal niewidocznymi dla drapieżników. Dopiero po kilku miesiącach ich sierść siwieje, przyjmując srebrzystą barwę dorosłych, barierę chroniącą przed upałem. Przez stulecia to nie koń, lecz wół podolski był fundamentem gospodarki. Choć konie są szybsze, woły oferowały niezastąpioną stabilność i siłę. Ich miarowy krok i ogromna masa pozwalały pokonywać opór twardej darni, a spokój ducha chronił cenne narzędzia rolnicze przed zniszczeniem. Ekonomia również sprzyjała bydłu. Wół pracował wydajnie, żywiąc się wyłącznie trawą stepową tam, gdzie koń wymagał drogiego ziarna. Dziś srebrzyste stada na puszcie to znacznie więcej niż inwentarz. To strażnicy bioróżnorodności zdolni trwać tam, gdzie nowoczesne rasy zawodzą. Są żywym łącznikiem z przeszłością, niemym świadkiem wielkich migracji, który uczy nas, jak czerpać siłę z wolności i adaptacji. Ich pasterze, poprzez tradycyjne przepędy, niosą w sobie ostatnie wspomnienie wielkiej, utraconej przestrzeni stepu. Współczesna hodowla zachowawcza stawia sobie za cel jedno – ocalić tę wyjątkowość, która przetrwała tysiąclecia, by dziś stać się bankiem genów na niepewną przyszłość. Czas na puszcie nie stoi w miejscu, choć lubi tu płynąć własnym, sennym korytem. Dziś pasterz częściej zerka w ekran smartfona niż w gwiazdy, a zamiast śmigłego wierzchowca częściej dosiada mechanicznych koni pod maską samochodu lub motocykla. Mimo to, poza zasięgiem Wi-Fi i warkotem silników, czas wydaje się tu nieobecny. Nie czuć go w niezmiennym od wieków rytmie dnia. Z biegiem lat puszta zaczęła jednak pokazywać swoje surowsze oblicze. Step powoli wysycha. Regularny brak śniegu zimą i mordercze letnie upały stają się nową, trudną normą, wymuszając adaptację do gwałtownych zmian klimatycznych. Spokojny marsz bydła w stronę nieskończonego horyzontu i bezgraniczne oddanie pasterzy zostają wystawione na próbę przez dynamikę świata. Swoimi refleksjami nad tą ginącą profesją podzielił się z nami prawdziwy senior puszty. Peter Kosina, człowiek posiadający blisko 50 lat pasterskiego doświadczenia, urodzony w sercu stepu i kultywujący tradycje, które dla innych są już tylko legendą. Posłuchajmy głosu człowieka, dla którego pasterstwo to nie zawód, lecz samo życie. Jószáglétszámon is változtatott sajnos, meg változás történt a rendszerváltás után jelentek meg ezek, amire egyrészt szükség van, de azért ennyire nem, amennyire már most elhatalmasodott. Sajnos a pásztorság azóta vissza lett egy picit szorítva, mert a technika, úgy mondanám, a technika egy picit megölte, vagy picit háttérbe szorítja a pásztorságot. Nagyon sok jó pásztorember ezért vonult vissza, mert a maszeknak egy része, tisztelet a kivétel, egy része nem pásztor embert tart, nem pásztor tart, hanem felhúzza az adott területét villampásztorral, és így oldja meg a pásztorságot. Az állatok létszáma, én azt látom, hogy a szarvasmarhája inkább növekedett, a juhállomány az erősen visszacsökkent, nincs annyi a juh létszám, mint valamikor volt. Lehet egyrészt azért is, mert a juh az szakma és munkaigényesebb, mint a szarvasmarha. A szarvasmarha egy gyengébb tudású embert, és meg a szarvasmarhánál lehet ezt megtenni, azért is szaporodott el a villampásztor. Szarvasmarhánál lehet ezt megtenni jobban, hogy körbe van húzva az adott terület villampásztorral, és abban akkor el vannak. Juhnál ezt nem lehet megcsinálni. Számomra a pusztai élet első perctől kezdve, mivel hogy a pusztára születtem, a megélhetésemet jelenti. Nekem mondhatom azt, hogy a mindennapjaimat a puszta szeretete, a puszta öröme tölti ki. A pusztában, aki nem találja meg a szépet, a jót, ez tavasztól őszig, ősztől tavaszig értendő. Nyáron, mikor a madárcsicsergés, rügyeznek, nyílnak a fák, télen ősszel egy őszi hangulatban, mikor amiért más
más ember kilométereket tesz meg, hogy részt vegyen az adott daróvonuláson. Mi a pusztába állunk kint és hallgatjuk a daróvonulást, úgyhogy a puszta nekem a szabadságot és még egyszer a megélhetést jelenti. Pásztorok közt ez picit viccesen, de minden viccnek fele komoly. Pásztorembernek szokták mondjuk, hogy pásztorembernek születni kell. Aki nem pásztorembernek születik, úgy mondjuk ezt, hogy az erejében nem csordogál pásztorbér, az nem is tölt el a pásztorságba, csak csekély rövid időt. Egy igazi pásztorember, aki pásztornak tartja magát, az egy életen át a pásztorsággal tud foglalkozni, vagy foglalkozik. Ezt a pásztorságot soha nem lehetett, és nem is lehet csak azért csinálni, hogy a pénzért, hogy megfizetni. A pásztor embernek a munkáját megfizetni teljes egészében nem lehetett, nem is lehet soha, mert itt éjjel-nappal, szombat-vasárnap, ünnepnapig mindig helyt kell állni. Az én nevem Kosina Péter, gulyásszámadó vagyok. A Hortobágyi Non-Profit Kft. Gulyása és számadója. Hál' Istennek úgy alakult az életem, hogy feleségem is pásztor családból származik, gyerekeim is ezt választották, ők is itt vannak a pásztorságban, lehetek maguknak helyet. 78. május 1-e óta dolgozok, mint pásztor, több mint 47 éve vagyok pásztor, nekem ez, ahogy szokták mondani, ami a munkám, az a hobbim is. Ezt a szakmát sajnos elég kevesen válasszák. Már még azt mondhatom, hogy apáról fiúra szállva is egy idő után kiszállnak a fiatalok. Mindenki a jobb megélhetés reményébe egy idő után másfele kacsingat, másfele megyen el. Elég kevés az utánpótlás sajnos, de azért hál' Istennek van utánpótlás. Sajnos azt kell, hogy mondjam, hogy mikor van egy ünnepségünk, akkor mindenkinek tetszik a pásztorság, tetszik a szép ruha, az öltözet, de mikor belekóstolnak abba, hogy itten az időjárás viszontagságainak is meg kell felelni, vannak rosszabb idők, nyáron a nagy melegek, és akkor is helyt kell állni a pásztornak. Ezt a mai fiatalok nem igazán kedvelik, inkább az internet meg a Facebook irányába kacsingatnak. Hát egy pásztorembernek, aki igazi pásztorember, annak ezek nem okoznak akadályt vagy problémát. Egy jól karbantartott gulya, ami tavasztól őszig úgy van legeltetve, úgy van pásztorítva, hogy ezt egy pásztorembernek kell, akkor az szóra is szoktuk, vannak különböző szavak, hogyha nagyon megy, akkor rákiabálunk, hogy ha-te vagy vissza-te. Ha erre sem hallgat, nem reagál, akkor segítségünkre vannak a pásztorkutyák, és akkor vannak különböző vezényszavak, de túl sok vezényszavak nem igényel, és akkor a pásztorkutya segítségével küldjük az elejére, ha kell visszafordítani, ha hátulja elmarad, a hátulját utána mozgatni, úgyhogy a kutya nélkül szinte ez a feladat megoldhatatlan. Egy gulya nálunk 130-150 darab anyatehénből áll, plusz a szaporulat, ez 2 ember pásztorítja, 2 napos váltással. Ez a fajta marha, mivel mi dolgozunk, a szürke marha, ez az időjárás viszontagságait elég jól tűri. Úgy a meleget, mint a hideg szeles időt is elvannak jól, ezt szokták meg, ezek szinte erre születtek. Ha nap majdnem lecseppen az égről, akkor is minden egyes tavasszal, azzal kezdünk március 1-én, akkor van a párosítás, úgymond akkor helyezzük ki a tenyészbikákat az adott gulyákra, és december 1-én kezdi meg a gulya az ellést. December 1-ére már mindig bemegyünk a terelőhelyekre. Valamikor volt egy pár évvel ezelőtt még, hogy el lett kint is, decemberi hónapban kint voltunk, de már most a terelőhelyeken kezdi meg az ellést, és a terelőhelyen történnek ezek a dolgok, hogy a kisborjak már bent születnek a terelőhelyeken. Általában a legeltetést úgy szoktuk megkezdeni tavasszal Szent György napján. Ma már ezt kinőttük, vagy ma már ez fejlett lett, már mostani nem lábon van hajtva, hanem szállítva vannak. Hát valamikor biztos, hogy sokat így teljes gyengébbek a piacok sajnos, de nem csak a magyar szürke, de a többi fajta marhára is, úgyhogy az időjárás is közbeszól, úgymond a kaszálókra, a legeltetési területekre. Hál' Istennek mi elég nagy területet legeltetünk, vagy van területünk saját takarmányt bekészíteni, nyári időszakban kaszálunk, meg legelő területünk is nagy területet járunk.
Itt nálunk még a Hortobágyon szinte mondhatom azt, hogy egyedülállóak vagyunk, hogy úgy csináljunk, mint ezelőtt 50-100 évvel. Itt még szabadtartás van, itt nincsen, megjelent már itt is nem nálunk, de már megjelent a Hortobágyon is a villanypásztor. Itt még pásztorítva van, szabadálláson vannak a gulyák, nincsen karám, nincsen villanpásztor. Itt még nagyon sok mindent úgy csinálunk, mint ezelőtt 50-100 éve. Nem, egy bizonyos része már magántulajdonokban van, bérlik a Hortobágyi Nemzeti Parktól, bérelnek területet, nagyon sok a magángazdálkodó is, van hál' Istennek, nem csak a szürkemarha van, aki juhval foglalkozik, van, aki húsmarhával foglalkozik. Hát ugye valamikor rendszerváltás előtt jobban államosítva volt. A 90-es évektől rendszerváltás után lett ez a maszekvilág jött újra vissza bizonyos szinten, de valamikor is volt, tehát valamikor az 1900-as évek elején, vagy a 20-as években, akkor is nagyobb volt a maszekvilág. Pásztorember élete az étkezésbe valamikor úgy volt, hogy tavasszal kimentek, és majd késő ősszel beszoruláskor mentek haza. Ugye egy pásztorembernek, meg valamikor a pásztorszállásokon, pásztorkunyhóknak mondjuk, vagy mondtuk, ott olyan élelmiszert lehetett tartani, nem volt hűtőszekrény, nem lehetett hűteni, ami elálló volt. Száraz tészta, krumpli, szalona, vöröshagyma és só. Egy pásztorembernek valamikor is az étele a lebbencsleves, tésztaleves, ki hogy mondja, vagy egy kicsit halaktatósabbat akart, akkor a slambuc, ami megint a tésztáról, krumpliról és a sóról szólt, zsírról vagy szalonáról. Ez volt a pásztorétel jobban. Jó, megkerült hébekorba, hogyha egy adott jószágnak, egy juhnak főleg eltölt a lába akarva akaratlanul, akkor ettek hébekorba húst is, de ez már régen volt. Mára már ezt a fejlődéssel kinőtte a világ. Mára már teljesen más kép alakul, mára már hazajárunk, 2 napos váltásban dolgoznak az emberek, 2 napot dolgozik, 2 nap szabad. Mára már olyan pásztorszállásaink vannak, ami napellemmel van ellátva, van egy kis hűtő, tudják tölteni az ellenlámpájukat, mert éjszaka ki kell világítani, hogy az adott jószág ott van-e, tudják tölteni a telefonjukat. Úgyhogy otthonról hordott ételt esznek, akik családba élnek, de van, aki kint a 2 napjából főzőcskézik, ki mit. Akkor ősszel már ilyenkor egész napra járunk legeltetni, akkor a pásztortarisznya az ott van az embernek a vállán, és akkor ki mit. Olyan ételt, ami egy napra elég neki, reggeltől délutánig a tarisznyába visz magával. Choć pasterstwo na stepie kojarzy się przede wszystkim z dumnymi końmi i potężnym bydłem, owce od wieków pozostają nieodłącznymi towarzyszami ludów koczowniczych. Oferowały one wszystko, co niezbędne do przetrwania w surowych warunkach. Mleko, sery, mięso oraz wełnę, z której tkano stroje chroniące przed niełaską aury. Owce potrafią przetrwać na najbardziej jałowych pastwiskach, znosząc ograniczony dostęp do wody. Niezwykła zdolność adaptacji oraz silny instynkt stadny sprawiły, że pasterze mogli wypasać je tam, gdzie ziemia była zbyt uboga dla koni czy wołów, lub prowadzić stada na tereny już wcześniej przez nie wykorzystane. Dziś, gdy hodowla w Parku Narodowym Hortobagy nie opiera się wyłącznie na rachunku zysków, stada na puszcie stają się żywym symbolem bioróżnorodności i strażnikami unikalnych genów rodzimych ras. Wiedza i praktyka ostatnich pasterzy pozostają zaś bezcennym zasobem tej powoli zanikającej kultury. Przed nami rozmowa z jednym z ostatnich juhasów, który na co dzień dogląda stada węgierskich merynosów na puszcie. Cserei Lajosnak hívnak, 1968. április 6-án születtem Nyárátszeredában, Maros megyében, Romániában, Erdélyben. Hát ez évszaknak megfelelően függő,
Hát ugye tavasszal, ősszel akkor nem indítunk korán, úgyhogy akkor annyira korán nem kell kelni. Nyáron akkor ugye hajnalban meg este legeltetünk, mert ugye a nap melegét a birka nem bírja. Hát ilyenkor 6 órakor felkelek reggel, fél 6-kor. Azt ugye megágyalok, rendbe teszem a kunyhót, utána megyek el, már délelőtt olyan meleg van, hogy fölitatjuk, és akkor ugye beengedjük odájba, árnyékba a juhokat, azt majd délután 4 órakor, 4 óra után, tehát időjárástól függ, hogy mennyire van nagy meleg, megint a hűvösön legeltetünk. Ez a napi rutin minden nap. De azért azt nem mondanám, mert fölmenőimben senki nem volt pásztor, tehát parasztemberek, parasztszülők gyereke vagyok. Én gyerekkoromtól szerettem volna bojtár lenni, azt így édesapám abban támogatott, hogy kezdjük családilag csinálni, azt így csináltuk velük 8 éven keresztül. Tehát nyilván megszerettem a szakmát, azt itt pedig Magyarországon hát volt egy nagyon jó mentorom, mondhatom a nevét, Szőnyi Miklós bácsi, aki mai napig még él, csak hát ugye van juhászata, de már nem ő csinálja, mert 84 éves, úgy tudom. Nagyon jó szakember, tőle volt mit tanulni. Másképp legel, mint itt az Alföldön. Ott el tudtunk legeltetni térítőkutya nélkül is, itt a térítőkutya a jobb kezünk. Hát forgatunk, de egyébként ott kell lenni a birka előtt, ugye a juhász szeme a nyájon kell legyen. De ezt mindenképpen idősektől a szakmai trükköket, ha lehet így mondani, jó megtanulni, sőt, meg kell tanulni. Jó lenne, ha visszaállítanák a juhászképzést. Szeretni kell a természetet, szeretni kell a jószágot, szeretni kell a birkát, meg kell szokni a magányt, ezzel is meg kell birkozni. Tehát 21. században minden korlátlan internet, mobiltelefon, tehát a magánnyal is meg lehet nagyon jól birkozni. Családos emberként annyi kicsit nehéz benne, hogy hétvégén tudunk együtt lenni, de hát ugye igyekszünk azt is tehát fenntartani a kapcsolatot. 32 éves házasok vagyunk. Ezt most, ha a vendégekre gondolok, olyanok is szoktak jönni, jönnek turisták is. Hát sajnos nem tudjuk miért, ezt próbáljuk megfejteni idős juhászokkal, pásztorokkal is. Nem tudjuk miért, valamiért a fiatalok. Hát volt egy időben a gond volt a fizetés, azok most korrigálódtak, tehát jól meg lehet élni belőle. Szeretnénk a pásztor nívót visszaemelni arra a szintre, mert ez egy több éves szakma. Én ismereteim alapján visszamenőleg tudok akár 6000 évet is. Jó lenne visszaépíteni arra a nívóra, ami valamikor is volt. Tehát próbáljuk ezt fiataloknak ajánlani, reméljük, hogy változni fog, mert nem a villanypásztor a jövő, ezt kimerem jelenteni, mert azzal még nincs megoldva. A villanypásztorral oké, hogy megoldják a legeltetést, de mit csinálnak a sántajúval, mit csinálnak, mikor a légy leköpi, mit csinálnak? Már ugyanúgy járunk, mint az átlag ember, nincsen itten külön, legalábbis nekem nincs is juhászöltözékem, ami réken volt. Ez már csak népviselet, akár a magyar népviselet, vagy gondolom a lengyeleknek is van, de tudom, van a székely ruha, ezek valamikor abban jártak, de ezek már csak hagyományőrzéskor, csak ünnepekkor szokták fölvenni. Tehát én mindennapos munkás ruhában járok. Hát nincs külön öltözék erre. Ami még a hagyományból van, a bicskatartó. Ennyi, semmi más. Igen, meg a kampó. Ennyi. Fú, hát a nagyköd. Ezzel volt is egy tapasztalatom 13-ban. Hát azért szoktuk ködben mindig nézni azt, hogy valami, ami visszavezet a tanyában, út, erek, úgy hívják itt az Alföldön. Hát ugye a hegyeken ott mindig néztük az ismert fákat. Ugye hát én voltam a Kárpátokban is, Juhász-Erdélyben. Tehát mindig valami, ami visszavezet a tanyára, a lakásra. Annak alapján legeltetünk. Hát talán a nyári 40 fok, és hogyha nincs sokáig eső, mert akkor a birkák talpait a pusztán lyukad, és ugye annak egy orvossága 2 hétig bent etetni, hogy visszanőjön a patája, körme. Ez a legrosszabb része. Többi minden kezelhető. Az is, csak hát takarmányozással.
Hát most, hogyha az Alföldről itten talán a köd, de hogyha a hegyvidékről, az mikor a medvével. Az meleg helyzet volt. 1987-ben volt, november vége, december eleje. Éjszaka 11 órakor arra ébredtünk, hogy azok a nagy őrző, védő juhászkutyáink nagyon fognak, azt kiszöktünk a hálóhelyről, édesapámmal voltunk, és hát ott volt a medve előttünk, holdvilág. Hát én akkor 14-18 éves voltam, én nagyon megijedtem, tehát én nem is tudom azt, hogy ez talán mai napig élmény. Hát több mint egy órába telt, ameddig fáklyákkal tudtuk elzavarni. Végül is nem vitt akkor birkát. Ez volt a legnehezebb, más egyéb nem tudok. Tehát farkassal is volt, de az inkább sunyi volt, az volt a gond. Tehát ott mindenképpen kellettek a nagy kutyák. Hát ugye a kenyerem, tehát ez nagyon fontos. Egyrészt szeretem, de ebből élek. Tehát sajátom is van benne, nagyon fontos, hogy ők ne sántítsanak, jók legyenek, szép. Hát én hangszereket én nem készítek, de vannak akik igen. De én nem, tehát én leragadtam a jó tartásnál. Nekem népművészet annyi van, hogy hát ha lehet művészetnek nevezni, a Nádudvari Liszt Ferenc kórusban. Igazából a nyáj is megszokja a pásztor hangját. Az a lényeg, hogy évről évre lehessen, tehát ne egyik évben itt, másik évben ott, hanem az a nyájjal, ha lehetőleg mindig ugyanaz a juhász legyen, akkor már az öreg juhok tavasszal a fiatalokat is szokatják, tehát évről évre ismerik a pásztor hangját. Hát többnyire előttük szoktam menni. Az mindig a helyzet kívánja, ugye most elmaradtam tőlük, mert az interjú miatt, de egyébként többnyire vagy inkább előttük megyek, vagy oldalt, azt akkor mikor, hogy térül a nyár, vagy hogy legel, annak függvényében hol jobbról, hol balról, hol hátul, mikor hová kell küldeni a kutyát, küldöm, vagy van, amikor csak annyit mondok neki, hogy ugass, fickó, ugat, és van, hogy ennyi is elég. Hát ez változó, azért úgy általában nyájjuhászokra 600-tól 800-ig, amikor fejtünk, akkor egy juhászra maximum, tehát azóta maximum 200 juh volt, de inkább az volt a jó, hogyha 100-150-nél több nem volt egy juhászra, mert ugye főleg amikor mi 3-szor fejtünk, azt ugye 3-szor megfogni, a 150 is napjában 450, tehát azért oda 2 kéz kell, meg derék, meg minden, tehát csak hát ugye most mindent a piac diktál. Tehát tavasszal, ősszel ugye nem indítunk korán, akkor ugye azt mondjuk, legalábbis így tanultam idős juhászoktól, hogy az erős harmat nem jó a juhnak tavasszal meg ősszel. Nyáron viszont pont a harmat kell, mikor ugye 40 fok meleg, akkor a hűvösön legeltetünk hajnalban meg este. Tavasszal akkor megint úgy van, hogy tehát megdelel a juh, de nem nagyon zárjuk be, csak ha kezelni kell, ősszel egész napos legeltetés van. Hát a hízóbárányt azt nem engedjük legelőre, mert azt nem szoktuk, tehát az mindig bent vannak. Azt engedjük legelőre, ezt gazdától függően, 4 hónapostól 1 éves korig minden állatot meg kell szokatni, mert ha nem, akkor nem szokja meg ezt az életkörülményt. Tehát őnek is úgy van, úgy, mint tehát a fiatalokat is be kell nevelni munkára, akkor lesz jó munkaerő, ugyanúgy az állat is meg kell szokja ezt a szituációt, ezt az életkörülményt, tehát már fiatalon. És ezeket csak azokat engedjük a legelőre, amiket továbbtartásra tartunk. Tehát ami hízó, ami piac, ami hús, azt nem engedjük legelőre. Áprilisben, hát ugye időjárástól függően, április, hát van, hogy 1-én, de most az utóbbi 2 évben április 20-án költöztünk ki, és novemberben hát megint az időjárás függő, Erzsébet napját, november 19-et szoktuk megcélozni, na de hát az időjárást majd eldönti, vagy előtte, vagy utána, tehát ez a november 19-20-21. Az őshonosokkal az a baj, hogy ugye mindent a piac diktál, és hát ugye ezek a húshibridek, így nevezzük, hát ezek a kitenyésztett hamarabb nőnek, mert míg a magyar meninó vagy a magyar racka sokszor még fél év kell, mire piacképes, addig egy
Tehát most nem akarok egyik fajtát se reklámozni, inkább mondom egy névben húshibridek, akár 8 hét alatt is, vagy 6 hét alatt már piacképes. És emiatt ugye a gazdák át vannak erre áraszt. Van, amelyik bírja a pusztát, van, amelyik nem. Hát a korcsok mindenképpen. A tiszta fajtákkal, hát kisebb folkában talán, de nagy folkákban nem. Hát most erre nem tudom, milyen választ adjak, mert ha nem sikerül minél hamarabb a fiatalokat benevelni, akkor sajnos a villanypásztor fogja felváltani, ez pedig szomorú lesz. Akár az ökó szempontjából, de akár a szakma szempontjából. Tehát mindenképpen fiatalokat kell. Jó lenne, és ismétlem okok. Hát mindenképpen az eredeti formáját csak azt tartja. Kiedy pod koniec października dobiega końca sezon wypasu, zwierzęta w uroczystym korowodzie spędzane są z puszty do zimowych zagród. Owce znajdują schronienie w tradycyjnych budynkach o półokrągłym kształcie, zwanych chodaly. Ich unikalna forma nie jest przypadkowa. To owoc pokoleniowej mądrości pasterzy, którzy od wieków mierzą się z potęgą wiatru. Na otwartym, bezkresnym stepie podmuchy potrafią osiągać niszczycielską siłę. Dlatego tamtejsze konstrukcje przybierają okrągłe kształty. Taka budowa pozwala wichrom swobodnie opływać ściany, co minimalizuje napór mas powietrza. To właśnie w tych trzcinowych owczarniach stada bezpiecznie wyczekują wiosennego wykotu i ponownego wyjścia na zielone pastwiska Hortobagy. Właśnie tu, pod osłoną trzcinowych dachów, chroni się owca radzka, najprawdziwszy symbol węgierskiego stepu. Jej korzenie sięgają starożytnej Mezopotamii, a przodkowie przemierzali szlaki z Azji do Europy wraz z pierwszymi ludami koczowniczymi. Niezwykle odporna radzka jest dziś żywym pomnikiem historii puszty. Choć jej hodowla straciła swój czysto ekonomiczny charakter, zyskała wartość o wiele wyższą. Stała się bezcennym rezerwuarem genetycznym i dziedzictwem narodowym Węgier. W sercu Parku Narodowego Hortobagy ta unikalna rasa odnalazła swoją bezpieczną przystań, trwając jako niemy świadek dawnych tradycji pasterskich. Hortobać się zmienia, step powoli wysycha, a pasterstwo, niegdyś fundament gospodarki, stało się dziś misją ratowania unikalnej bioróżnorodności. W świecie zdominowanym przez masową produkcję i dyktat wydajności, tysiącletnia tradycja przegrywa z ekonomią. Nad pusztańskim krajobrazem coraz częściej zawisa słowo ostatni. Ostatnie stado, ostatni pasterz, ostatni taki gospodarz. To proces, który wydaje się nieubłagany. Lecz właśnie tu, w sercu tradycji, rodzi się nowa siła. Do świata, który dotąd należał niemal wyłącznie do mężczyzn, wkraczają kobiety. Odważnie sięgają po pasterski kij, łącząc pokoleniową mądrość z wymogami nowoczesności. Sprawnie zarządzają, pokonują biurokrację i budują sieci wzajemnego wsparcia. To one stają się nowymi strażniczkami ekosystemu. Posłuchajmy, jak tę przemianę opisuje przewodnicząca Stowarzyszenia Kobiety w Pasterstwie, działającego na terenie Hortobagy. Sáfján Lászlóné vagyok, Hajdúsámsonban élek, és Nők a Pásztorságban csoportvezetője vagyok. Juhokat tartunk, családi gazdaságban működünk, őstermelőként, és 2 család gazdálkodik együtt. Ez úgy, hogy alkalmazottunk nincsen, csak saját magunk, tehát magatartó juhászok vagyunk, és már a lányaink is tovább viszik ezt a mesterséget. Hát tehát régen a pásztornők dolga, Isten igazából csak annyi volt, hogy kivitték az ebédet a legelőre a férjeiknek, gondoskodtak a gyermekekről, gondoskodtak az otthon lévő állatokról, és a családot összetartották. Régen ennyi volt. Manapság már egyre összetettebb ez a feladat. Ugyanúgy a család összetartás a legfontosabb dolog,
a napirendnek a betartása, a megszervezése. Most már nálunk általában, a mi családunkról beszélek, mert nálunk ez úgy történik, hogy a fias juh, tehát amikor a juh megellik, a bárányok otthon maradnak, nekünk a tanyába az a feladatunk, hogy a bárányokat neveljük, gondozzuk, takarmányozzuk, a fias juhot legeltetjük közelebb a tanyához, még férjeink ugye kint a messzebb legelőkön legeltetnek a hasasállományt, aztán a rengeteg adminisztrációs papírmunka, ami egyre több sajnos, és akkor ugyanúgy a család összetartása, gyermeknevelés, háztartásnak a karbantartása, a főzés, mosás, ugye, mint ahogy más nőnek is, főzés, mosás, takarítás, de tehát nagyon, nagyon összetett kora, hajnaltól késő estig. Nők a pásztorságban csoport 2021. októberében alakultunk meg, kezdtük 5 taggal, a mai napig már 85-en vagyunk, és van külön zárt Facebook csoportunk, Messenger csoportunk, ez a nőknek mindegy nagyszerű összetartást ad, segítsük egymást a mindennapokba, gyereknevelésbe, jószágtartásba, egymásnak támpontokat adunk, évente egyszer most már találkozót is összehozunk, hogy találkozunk egymással, és nagyon jó, tehát mindenkinek ad a nőknek egy lelki erőt ez a csoport. Tehát 2026 a pásztorok és legelők éve lesz, a világtalálkozó, amin a Nők a pásztorságban csoportunk is részt fog venni. Nagyon jó volt, voltunk ugyancsak egy ilyen konferencián, nem tudom kimondani, bocs, Vatradolneiba, és ott találkoztunk lengyel pásztorokkal, és nagyon jó kis barátságot kötöttünk. Azóta is a Facebookon tartjuk a kapcsolatot. Hortobać to dziś coś więcej niż ostatni skrawek stepu. Nad nieskończonym niegdyś horyzontem wyrósł wyraźny znak ostrzegawczy dla nas wszystkich. W świecie, w którym wartość mierzy się skalą masowej produkcji, ochrona enklaw tradycyjnego pasterstwa staje się najwyższą formą ochrony życia. To nie tylko rolnictwo, to ratowanie genetycznej pamięci ziemi kształtowanej przez tysiąclecia. Azt mondja, hallod,